Weinberg-Zoli vagyok, és valóban sokan itt voltatok is az előbb, majd mindjárt felmérem, hogy ez hogy volt. Rólam annyit kell tudni, hogy lelkész megtanulok, és ha Isten segít, és leadom a szakdolgát, akkor most nyáron az is leszek így oktevelestől, meg mindenestől. Szigetszent Miklósi vagyok, ott jártam IFI-be, életemben nem is tudom, 16 évesen tartottam először IFI-t. Kérdezzétek meg az ifisektől, hogy milyen volt, szerintem nem volt egy nagy sikertörténet. Előtte vezettem csoportot Refizben, még 15 évesen, hát sokat tanultam a hibáimból. És most pedig Kecskeméten vagyok, ifjúsági lelkész, és egy kicsit hát így nézek magamra, hogy van ez a mondás, hogy aki érti, az csinálja, aki nem érti, az tanítja. Úgyhogy ti vagytok azok, akik csinálni fogjátok. Én pedig úgy vagyok itt, aki most tanítom és megpróbálok átadni valamit abból, hogy hogyan nem kéne és hogy hogyan kéne ezt az egészet csinálni. Zavaromban esetem fiú-e vagyok-e vagy lány. Itt ez a terem, ez szembe van a női mosdóval, és ma már másodjára történik meg, hogy csak az ajtón túl veszem észre, hogy az a női mosdó, és így látom, hogy na fiú, az nem ilyen, valami fura. Úgyhogy, de tudom, hogy fiú vagyok, csak most szükséges a megerősítés. Na, egy kicsit most szeretnélek titeket is, így az előző kör elején volt egy ilyen bemutatkozás, de nem volt mindenki, most nem azt kérem, hogy mondjuk végig, hanem egy ilyen fölállós, leülős játékot fogunk játszani, rém egyszerű lesz, amit az elején is csináltunk, csak mások lesznek a kérdések, hogy most arra kérem, hogy álljon fel az, aki hotdogot ebédelt. Okay, álljon fel az, aki pizzát ebédelt ma. Oké, okay. Álljon fel az, aki... Mit tettek a többiek? Álljon fel az, aki az Aldiba ebédelt. Álljon fel az, aki a Spárba. Oké, okay, szuper. Álljon fel az, aki 20 évesnél idősebb. Jó. Ellenpróba. Álljon fel az, aki 20 éves vagy annál fiatalabb. Szuper. Álljon fel az, aki pesti. Budapesti. Ott ébredt ma? Nem. Oké, álljon fel az, aki nem mondom, hogy vidéki, hanem hogy nem budapesti. Oké. Okay. Álljon fel az, aki volt már ifin. Oké. Okay. Álljon fel az, aki tartott már legalább egyszer ifit. Nehéz. Álljon fel az, aki volt már ifi vezető. Vezetett már több ideig, több mint egy alkalommal, mondjuk egy több hónapig, vagy fél évig. Oké. Okay. Álljon fel az, aki teológus vagy hitoktató. Oké. Okay. Álljon fel az, aki mondjuk tanárnak tanul. Nem értem. És itt tanít, de nem tanul, mert hogy tanítok, de nem vagyok tanár. A pedagógus, ebben te is álljátok voltam. Hát aki pedagógus, bocsánat, igen, egészen tudom. Hát kik lehetnek? Álljon fel a mérnök, a ilyen reális beállítottságban. Jó, szuper. Köszönöm. Egy kicsit most így megismertük egymást, meg én is látom, hogy kik vannak és kik nincsenek, és kikhez szólok. A teológusoknak lehet, hogy kicsit unalmas lesz kicsit, mert ezt a teológián. És a tanároknak is lehet, hogy egy kicsit unalmas lesz, de reméljük, hogy nem teljesen. És most a következő feladat, ez most ilyen közös ismerkedés, most arra kérlek csak, hogy fordulj oda a melletted lévőhöz, kettesével, vagy max. Hármasával, hogyha nem jön ki valahol, így ültök, és hárman keressetek, léci, két olyan dolgot, amit közösben értek. Jó? Ha nincs meg, akkor egyezzetek meg a másodikban is, hogy mind a ketten emberek vagytok, a földön éltek, vagy nem tudom. Nem azért csináltuk ezt, hogy mindenki elmondja, hogy mit talált, ez tök jó, hogy találtatok, hanem azért fordultatok össze valakivel, vagy valakikkel, mert ezen az alkalmon lesz több olyan dolog, amikor ilyen kis csoportos feladat lesz, és akkor azt kérem majd, hogyha erre utalok, akkor ő lesz az, akivel dolgozni fogsz, és ennek a kapcsolatnak most már megteremtettétek az alapját azzal, hogy tudtok két közös dolgot hallgatni. És rögtön az első ilyen feladat, ugye a mai alkalomnak a címe az az, hogy hogyan készüljünk egy alkalomra. Az a kérdésem, hogy van 3 percetek,
forduljatok össze, és beszéljétek meg, hogy onnantól kezdve, hogy mondjuk valaki, az ifi vezetőd, vagy a lelkészed megkér, hogy hogy hívnak? Gergő. Hogy Gergő, én szeretnélek téged, hogy te tarts egy ifit jövő héten a fiataloknak. Ettől a pillanattól egészen odáig, hogy elmész az ifire, még nem tartod meg, az a következő óra lesz majd a csoportvezetés, hogy vezetsz csoportot, hogy csinálsz beszélgetést. Itt most a készülésről mi történik? Milyen dolgok? Mit csinálnál? Hogyan készülnél föl? Jó, most egy picit beszélgess, és próbáltok meg így leírni, hogy miket tennétek. Jó, ez most a következő 3 perc van a feladat. Nem fogok mindenkit kérni, de néhány embert meg fog kérni, hogy olvassa már fel, hogy mire jutottatok. Jó, úgyhogy így csináljátok. Hogyan készülnél? Te mit csináltál? Azt szeretném kérni, hogy egy bátorokért jelentkező ismertesse azt, hogy mire is jutottak, milyen elemek kerültek elő, miket kell csinálni egy ifire készülés közben. Egy bátor önként jelentkező. Ez most nem jó meg rossz válasz, ezt el is fogom sokszor mondani. Különböző módszerek vannak. Tessék, mire jutottatok? Arra jutottunk, hogy az IFI-nek a korosztálya az 18-23 éves korig lenne. A témának a homoszexualitást választottuk, mert biztosan... Hát ez egy jó téma azért valójában, szerintem elég beszélgetés megmozdító, hogyha én is, vagy mi is jól indítjuk az egészet. Vinnénk mindenféleképpen játékot, így az elejére. Készülnénk egy kis nasival, és ima alkalmat is, most egy ima kört is csinálnánk. És mindenképpen is vinnénk. Ti már nagyon konkrétan, ti már, mert a készülésnek több folyamat van, ti már egészen abban a folyamatban jelentetek bele, hogy így meg is tervezitek konkrétan, hogy hogy fog kinézni az óra. Hát egy mérnök három van, úgyhogy... Helyes az előny. Oké, van-e más, aki megosztaná a sajátját? Ezek ilyen általános képések. Tehát, hogy először téma, vagy igehelynek a kijelölése, aztán gondolkodás, hogy ez most miről szól, miért aktuális a csoportnak, és ezt akár így imádságban is így egy kicsit így hagyni fordni. Aztán egyéb információk begyűjtése interneten, könyvek által. Aztán, ha van lehetőség, akkor lelkésszel, baráttal, aki elmond, akiben megbízunk így elmondani, megvitatni, megkérdezni. Aztán kidolgozás, tehát hogy hova akarok eljutni az IFI-n, mi az a cél, ahová el akarok érni, és aztán ezt le is írni, és aztán gondolkodni kérdésekben, konkrét kérdésekben, amit felvetni, játékokban gondolkodni, ha kell dalokban gondolkodni, amit nagyon kell. És hogyha még nagyon szuperek voltunk, és van rá idő, akkor esetleg még egyszer ezt valakivel lát, megmutatni. Nem vagy véletlenül tanár? Nem. Köszönjük, tök jó, tök alapos. Van-e még, aki szívesen megosztani, hogy akár csak úgy, hogy kiegészíteni, hogy nekem még az is eszembe jutott, és ez még eddig nem hangzott el, vagy ilyesmi? Az eddig nem hangzott el, én amikor nagy intánit itt tartok, akkor általában kiválasztott az elején 3 témát, amire ugye azt mondom, hogy erről tudnék beszélni. És ezt megszavaztatom az IFI Facebook csoportjában, hogy mégis melyik a legaktuálisabb. Ügyes. Egyébként én általában a lelkészemmel készülök fel, hogy nagyon úgy is segít ebben, és a végén mindig imádkozunk a készülésekben. Mindig jutott érjében eszembe egy olyan, hogy én frontális tanításra nagyon fogékony vagyok. Tehát, hogy nekem külön program pont az, hogy tudok ebből egy kritikációval ellentétes egy interaktívabb beszélgetős jellegű. Hatalmas jellegű. Játékokban, kérdéseken, ilyeneken külön gondolkodni kell. Oké, még hozzáfűzni, kiegészíteni. Szuper. Hoztam nektek ilyen handoutot. Most egy kicsit feneket csinálok a számból, mert múlt héten volt egy óránk a teológián, ahol a Pogrányi Paresszal, aki a nyitó állítót tartotta, vele készültünk, és így mondta, hogy most ezt erre én készülök, és úgy azon gondolkodtam, hogy csinálok ilyen handoutot, amit ki lehet nekik osztani. És akkor így mondtam, hogy ránéztem,
hülye vagy? Melyik világban? Ez mai fiatalok azok nem papír alapúak, azok digitálisak. És hát az a helyzet, hogy én most nem készültem kivetítéssel. Feresztől ezúttal nyilvánosan is bocsánatot kérek, és majd megmondom neki. És most azt kérem, hogy ezt akkor mindenki vegyen egyet, jó, ezzel fogunk dolgozni ma. És erre tudtok jegyzetelni is, hogy hagytam helyet, illetve a hátulján is. Úgyhogy szerintem érdemes erre írni, hogy egyben meglegyen, aztán majd aki nagyon digitális, az visszaszkennel. Én sokszor csináltam ilyet, beszkenneltem, és ezt kidobtam, franc fogja tárolgatni, de ő rá megvan. De valakinél van tablet, akkor nyugodtan gépelje, ha valaki szeretné, átküldöm neki e-mailben, Facebookon rám, ott van a tetején a nevem, akkor elküldöm neki bátran. Oké, mit fogunk ma csinálni? Miről szól ez a mai alkalom? A legelején szeretném ezt elmondani, hogy ez, amit most veszünk, ez egy módszer. Hogyan készülj egy alkalomra? Ehhez adok egy néhány támpontot. Ez egy olyan módszer, amit mi a teológián tanultunk vallásdidaktikából. Nagyjából ezt tanították meg nekünk. Ezért mondtam, hogy lehet, hogy a tanárok már valamelyik részeivel ismerősek, meg a teológusok, meg a hitoktatók. És azért fontos ezt hangsúlyozni, hogy egy, és hogy módszer, hogy ne gondold azt, hogy ha másod csinálod, akkor az nem lesz jó. Nyugodtan meríts abból, ami neked jó, ami a te. Igen. Van, akinek még nem jutott, mert az a helyzet, hogy nyomtattam még extrába. Csak ez nincs összetűzve, jó, hogy akkor ebből válogassatok már még. Szóval hogy ez azért fontos, hogy ne érezd azt, hogyha te egyet nem tudsz csinálni, vagy te nem vagy olyan mérnök gondolkodású, mint a Gergő, akkor te eleve alkalmatlan vagy így vezetőnek. Ez egy módszer, amit nyugodtan használj. És azért is fontos, mert az élet a sokszor más hoz. Én most erre készültem erre az előadásra, és előkotortam az utolsó pár alkalomnak az ifi vázlataimat, és hát nem mindegyik felelt meg annak, amit itt most el fogok nektek mondani. Mert volt olyan, hogy nem volt időm készülni, tökre összejött a hét, valahogy máshogy vezetett a Szentlélek, nem tudom, de több olyan dolog volt, hogy nem így csináltam, szóval szabaduljatok fel, jó, érezzétek bátran el, azért tanuljuk meg, hogy legyen mitől eltérni. De közben mégis azért ad ez egy alapot. Visszakérhetem a maradékot, hogy egyet én is tudjak követni, hogy szuper, hogy hol tartok. Jó, miből áll ez a módszer, amit én elmondok? Kicsit hasonló, amit Gábor végigmondott. Azt gondolom, hogy először ki kell választani egy igét, ez az egyes, elmerülni az igében. Kiválasztok, most még csak végigmondom a felosztást, hogy az alapelveket ne jegyzeteljétek, én nem azt mondom. Szóval hogy ez az első, hogy kiválasztok egy igét, és ezt megpróbálom megérteni. Enélkül nem lesz ifi, mert enélkül vagy a saját gondolataimat fogom mondani, ami egy idő után unalmas lesz, meg amúgy nem Isten igéje. Mi arra hívattunk, hogy Isten igéjét édesített, hogy bele kell merülnünk, meg kell értsük magunknak az igét, mielőtt oda fogunk menni a fiataloknak valamit elmondani. A másik az az, ez az egyik pillér, a másik pillér, hogy a fiatalokat meg kell ismerni, ez a kettes, megismerni őket. Erről itt most kevés szó lesz, mert amúgy több tópi szó lesz, inkább házban fogom kérni, mert mind is ismeritek, de néhány kérdés van, hogy gondolni, hogy milyenek is ők. A harmadik az az, hogy miután ez a két pillér megvan, megfogalmazom, hogy mit akarok ezzel az ifi órával elérni, mi a célom vele. Utána kiválogatom hozzá az eszközöket, kérdéseket, énekeket, játékokat, és aztán a végén ki fogok még térni erre, hogy ezt lehet táblatban is csinálni, és hogy mik azok a segélyanyagok, amiket én szoktam használni, és amiket jó szívvel javaslok. És nem vagyok egyik könyv társaságnak se az bűnöke, szóval itt amúgy meg tudjátok venni. Na, én ezért nem kapok jutalékot, de hogy tök jó, hogy tök sokat elhoztak ezek közül, amiket én összeírtam, és hasznosak. Oké. Az első rész, ez akkor is szeret lapozni, ez pedig így fogalmaztánk, hogy elmerülni az igében, amikor ifire készülünk, akkor tényleg ez az első, kiválasztok egy témát, kiválasztok egy igehelyet, és ezt megpróbálom megérteni. Most még nyugodtan engedjek el ilyet, hogy fiatalok, mert minden, csak üljek oda az igéhez, és ez az első alapelv, szerintem, hogy nagyon fontos, hogy igyekezzek minél nyitottabban olvasni. Szerintem nem lehetséges olyan, hogy objektív megértés, hogy én teljesen, tökéletesen megértem, amit mond Isten, de a Szentlélek által lehetséges, elégséges megértés. De ez kell az én nyitottságom. És nagyon érdemes ilyenkor így végigtenni nekem a kérdéseket, hogy vajon én nekem milyen ilyen szemüvegeim vannak. Például lehet, hogyha az elmúlt héten nagyon sok rossz dolog történt velem, hogy akármint gyászolok is, és rajtam van egy ilyen szemüveg, hogy én most nagyon igazságtalannak látom Isten, és haragszom Istenre,
akkor mielőtt elkezdem olvasni az igét, ezt így tudatosítsam, hogy én most így olvasom, és lehet, hogyha egy olyan szakasz jön, akkor én azt így ezen keresztül tudom nézni, ez nem baj, mert sokszor az ilyen személyes bizonyságtételek sokkal erősebbek itt, csak ezt jó tudatosítani. Például, hogyha ilyen állapotban vagyok, és egy olyan igéről kapok, ami mit tudom én Istennek az igazságosságról beszél, lehet, hogy fel fog háborítani. Vagy, tehát az egyik az az, hogy próbáljak meg végigondolni, mi van bennem, és nyitottan olvasni. Nagyon fontos, és nagyon sokszor el szoktam mondani, nem lehet szerintem elégszer, hogy a Biblia át azt a szövegkörnyezetében olvas. Vannak versek benne, például tudjátok, hogy a Biblia van egy ilyen vers, hogy nincs Isten. Zsoltár. Igen, és hogyha csak így ezt hallod, akkor azt a Biblia, amíg ilyet is mond, de hogyha egy picit elolvasod a szövegkörnyezetet, akkor az van előtte, hogy a bolond azt mondja az ő szívében, hogy bán. Kicsit más, nem? És ugyanígy igaz az, hogy nem mindegy, hogy mit olvasok. Például, hogyha példabeszédek könyvét olvastátok már, különösen a második felét, és úgy mész neki, hogy na most elolvasok 8 verset, és megkeresem az összefüggést, hát akkor ott fogsz szülni egész nap. Hát a példabeszédekről tudni kell, hogy azok mondások, azok közmondások, gyűjtemények. Ott hiába keresel összefüggést, nem lesz. Viszont, hogyha mondjuk egy levelet olvasol, egy újszövetségi levelet, akkor ott meg keresd az összefüggést, mert ott lesz, ott az a lényeg, hogy mi az összefüggés a versek között. Kinek írja, miért írja, mi a mondani valója. Tehát a szövegkörnyezet nagyon-nagyon fontos. És ebbe tartozik talán az is, hogy a Biblia egészen értelmezi önmagát. Tehát, hogyha az egyik versben mondjuk valami olyasmit olvasnál, ami úgy tűnik, hogy nem fér össze a Bibliával, akkor érdemes megnézni a Bibliát, mert lehet, hogy akkor nem úgy kell érteni. Most nem tudom, ilyen durva példák jutottak csak eszembe, hogy vannak több nejű történetek az Ószövetségben. És hogy valaki elolvassa, hát igen, akkor is nem szabad, hogy a több feleség legyen. De azért, hogyha így végolvasod a többi részt, a teremtést, a törvényeket, meg hogy Jézus beszél házasságról, tök világos, hogy Isten azt akarja, hogy egy férfi és egy nő. És hogyha figyelmesen olvasod a több nejű történeteket, akkor úgy benne vannak ilyen kis utalások, hogy valahogy ezek mindig tönkre mennek, mindig rivalizáció van. Ez egy példa. Vagy nem tudom, néha vannak olyan szakaszok a Bibliában, amit hogyha olvasol, akkor így tökre azt érzed, hogy ez azt tanítja, hogy tegyél jót, mert akkor majd Isten szeretni fog, és ha mennybe jutsz. És így elsőre ez tűnik, de hogyha így ismered a Biblia egészét, és tudod, hogy mi az, hogy kegyelem, hogy miért halt meg Jézus, hogy miről beszél Pál a római levélben, akkor érteni fogod, hogy valószínűleg nem ezt jelenti. Tehát nagyon fontos, hogy így olvassuk az egész Biblia részében. Igen, nagyon fontos megkeresni azt, hogy mit jelentett ez ott akkor. Tehát ezt amúgy nagyon érdekes és nagyon érdemes föltenni, hogy az egy dolog, hogy én most elolvasom ezt a szöveget, és nekem mit jelent, de így érdemes megkérdezni, például a tékozló fiú kérdezett, a gyönyörű példázat. Mielőtt elkezded olvasni, tedd fel a kérdést, hogy kinek mondta Jézus, és miért mondta, és milyen szövegkörnyezetben hangzik, kiknek mondta, kik, mert értitek, hogy az egész egy kicsit úgy átszínezi. Tehát, hogy nem mindegy, hogy ezt Jézus a bűnösöknek mondta, vagy a farizeusoknak mondta, keresőknek mondta, vagy hívőknek mondta. Szóval érdemes megnézni. És még egy dolog, ez is kicsit már talán elhangzott, de hogy a szavaknak a pontos jelentését megkeresni, mert néha, és érdemes ilyenkor több formát is megnézni, vagy bárhogy, hogy például az, hogy Isten igazsága, ez egy nagyon szép kifejezés, de van, ahol ez azt jelenti, hogy Isten igazságos, és van, ahol ez azt jelenti, hogy Isten megigazít minket, és Isten igazsága az az igazság, amit Krisztusban kapunk, és a kettő egészen mást jelent, és hogyha ennek nem nézek utána, akkor félre fogom érteni az igét. Ezek tehát szerintem a legfontosabb alapelvek, a végén fogok javasolni segédanyagokat, mert azt gondolom, hogy ezt így sok mindenre így magadtól nehéz rájönni. Tehát most fogunk egy módszert nézni arra, hogy hogyan érdemes a Bibliát olvasni, de itt is fölhívom a figyelmet, meg a végén is fogom, hogy vannak könyvek, igehirdetések, online anyagok, egy csomó minden, amit ehhez használhattok, és használjátok is. Tehát bátran egy igét megérteni, az kemény munka. És van, amikor nincs erre idő, vagy van, amikor nem nyílik meg, szerintem érdemes ilyenkor úgy készülni, úgy csinálni ezt az első lépést, hogy ebben segítséget kérünk. Okay. Most jön az első gyakorlat, és ez egy olyan gyakorlat lesz, van ilyen hely neki hagyva, hogy most én hoztam egy igét, talán egy viszonylag ismert igét, és talán nem is olyan bonyolult, a 23. Zsoltár. Ez a gép közben kikapcsol. Ami az a Zsoltár, hogy az Úr az én pásztorom, nem szűkölködöm. És az lenne most a feladat, hogy
hogy olvassuk végig párszor magunkban ezt a zsoltárt, és gondolkodjunk az, hogy mit jelent. Itt ebben a handoutban, amit nyomtattam, itt egy ilyen hármast adtam, ez nekem nagyon sokat segített bibliaolvasásnál, és talán érdemes alkalmazni is a készülés során, mert neked is segít megérteni a történetet, meg akár segít majd olyan kérdéseket fölteni, amivel az ifjúságnak is segíteni tud. Három lépcsőt különít el ez a módszer. Az egyik az, hogy először olvasd úgy a történetet, vagy a levelet, hogy megfigyeled, kik szerepelnek benne, mi történik, hogyan reagálnak, hogy mit mond, mi a mondani, de először csak figyeld meg, válaszolj kérdésekre, ha valamit nem értesz, akkor próbáld meg utána járni, mi az a vesző, meg mi az a bot, mi a különbség a kettő között. Ezek ilyen izgalmas kérdések. Utána próbáld meg értelmezni, mit tanít ez a dolog, ez történt, ezt akarja mondani, mit tanít, hol van ennek relevanciája, mi ez, amit el akar mondani, kinek szól, van olyan példa, amit követnem, vagy kerülnöm kell, itt is van egy pár kérdés, és végül tedd fel azt a kérdést, hogy mit üzen vajon ez ma, most, nekem, és esetleg a fiataloknak. És hogyha ez megvan, akkor szerintem nagyon fontos minden készülésnél, hogy az igének az üzenetét minél tömörebben megfogalmazzuk, mert hogyha te nem tudod, hogy mit akarsz elmondani, csak úgy kiállsz, hogy hát majd mondok valamit és lesz, akkor megvan az a veszélye, hogy ilyen nagyon hosszan fogsz beszélni összefüggéstelenül és nem releváns dolgokról. És ezért érdemes te magad ezt otthon, ezt neked kell megcsinálnod, ez a készülésnek a része, hogy fogalmazd meg minél világosabban, hogyha egy odajönnének hozzád az utcán, hogy egy ilyen interjú, hogy miből tartasz ma itt, van fél percet, bocs, ennyi idő jutott a rádióba, miről tartasz ma itt, akkor te neked fél percben azt el kell tudnod mondani. Ez most egy jó, nagyon kitalált példa, azért senki nem mondani, de ha fél percben vagy egy percben el tudod mondani, hogy miről tartasz itt, akkor azt hiszem, hogy egész jól felkészültél legalábbis ebben a részében. Oké, és akkor most az lesz a gyakorlat, itt ez az ige, olvassátok el párszor, és ezek mentén a kérdések mentén próbáljátok meg ezeket megválaszolni, és próbáljátok meg oda eljutni, hogy valami üzenetet megfogalmaztok, hogy én most ezen az ifin azt szeretném mondani, átadni. És most hadd adjak annyi szabadságot, hogy ez egy ige, hogyha most ez pont téged nem tetszik, nem érint, ellenszemes bármi, akkor én nem bánom, hogyha te itt most előveszed a saját kedvenc témádat vagy igédet, jó? Tehát nem baj, ha nem ezzel csinálod, csinálhatod másik igével, és előbb az okostelefont kikeresed, nem akarok senkit korlátozni ebben, de a jövő hétre készültök ifire, és más téma van kiadva, akkor azzal csináljátok. Hogyha valakinek nincs ötlete, akkor ezt használhatok. Jó, és most erre van 10 perc. Picit próbáljuk meg párszor elolvasni, végigondolni, és jussunk el odáig, hogy van egy üzenetünk. Jó? Ez most a feladat. Mindenkinek meg kellene egy kis idő, egy néhány perc. Ha senki, akkor ez most is ez lesz a kérdés, hogy egy néhány embert kérek, hogy hozza meg, hogy ő mire jutott, hogy ha ő tartaná ebből az évből, akkor mi lenne az az üzenet, ami így most megfogalmazott. Itt is elmondom, hogy vannak jobb, meg rosszabb válaszok, nincs jó válasz, meg rossz válasz, nincs, hogy igen, és mindenképpen szólít meg minket, és több olyan üzenet is simán lehet, ami tök jó. Persze van olyan, hogy most erről valaki azt írta, hogy ennek az az üzenete, hogy én nem is tudom, milyen mélységet mondjak, ha soha nem jövök repülőre, akkor lehet, hogy azt mondom, hogy ez nem biztos, hogy egy mindig jön, de hogy... Szóval van olyan, aki szívesen megosztaná, hogy milyen üzenet rétölt? Mit sikerült kibányászni? Itt ez most 10 perc volt, tehát nem baj, hogyha valaki mondja. Nem tökéletes igényedetést mondja. Én azt mondtam ki elő, hogy az Úr megőriz engem minden bajban, hogyha halálárnyék, amire járok is. Nem hagy el, a világ emberei között is ott van velem, és megjelöl engem, és felhívtad a figyelmet erre a vesző és botra, és akkor kezdtem el gondolkozni, mert hogy a vesző az engem terel, a bot meg az állatokat űzi el belőlem. Tehát én erre kerültem. Tehát, hogy meg is dorgál, de megvéd. Ez jó hosszú. Tudnál be egy röviden mondatban ezt összefoglalni? Próbálj meg csak így. Tehát egy röviden mondatban. Lehet csak pár szó is. Az Úr megőriz engem. Az Úr megőriz engem. Thank you.
nekem is rosszul mondottam, úgyhogy lehet, hogy elődönteni kell. Isten a valós bajok és félelmek közepette is jelen van, gondoskodik, egyen-egyenként számon tart minket, és biztonságérzettel töltött el minket. Ha nagyon letörődik, akkor talán az, hogy van okunk Isten miatt biztonságban érezni valamit. Van-e más? Van-e, aki kicsit talán más irányba indult el? Hát, igazán azt hiszem, hogy találtam ki, hanem így magát vagy téged. De egyébként, aha, nagyjából, az és egyébként nagyjából hasonló ezért kettővel. Hát nekem a leginkább a halál árnyéke völgő nyelv, és nem tudok semmi tartom, mert nem lehetett volna. Mert a mai világban, hát különlegesen a mézserekkel, akiknek ugye szóvazikünk, náluk szabad mostanában elégezni, mert nincsen meg a személyiségük, amit keresik magukat a világban, vagy amely rosszabb, hogy úgy érzik, hogy senki se szereti őket, vagy nem tudom. És akkor hát nekem igazából ez van a témám, ez az ilyen kapcsolatban, és elküzdenek is valami hasonló mondani, ha nekem az egész világ ellenet fordulni, az ilyen is. És hát tehát így a halál árnyékának a völgyének ezzel a kifejezésen indult el, és már belevetted a második pontot is, ami arról szól, hogy a fiatalokat idegíti tök jó. Én úgy kezdtem el, hogy igazából csak az első mondat elolvassuk, az első verset, hogy az igazi pásztorom nem szűkörgödöm, hogy mit jelentettem, Dávid, hogy ezt a kijelentést. Hogy mit jelent az, hogy ijesztetek a nálunk olyat, hogy nem szűkölködtök semmiben, hogy nincs semmire sem szükségem. És akkor ugye tovább olvassuk Zsoltárt, akkor arra juthatunk, hogy ez egy teljes hordozás, szeretetben való hordozás minden nap. Ilyetem minden napján. Ezt olvassuk is. Hogy Isten szeretetben hordozik. Még ez a négyed magadban, a lényeg. Van még más, aki szívesen? Én kicsit ezt a életre nézve gyakorlati következményeket is belemondtam. Valahogy úgy fogalmaztam meg az üzenetet, hogy Istennel kézen fogva bármi lehetséges, és meg kell próbálnunk úgy élni, hogy ez látszódjon az életünkön, és hogy mások is ezt akarják. És ez melyik versből, vagy ez mely mind jutott el felé a gondolatomat felé? Igazából itt főleg a vége felé gondolkodta az a bizonyosságod és szeretetet kíséri, de minden napján földelből indultam ki. És hogy ezt lássák mások. Igen. Is, hogy ezt megélem, hogy ez valóság. Oké, okay. Tök jó. Ha kinyitnátok egy kommentárt, vagy valami írást a 23. Zsoltárhoz, akkor így valószínűleg elkezdeném végigvenni az egészet. Dávid Zsoltár, aki az a Dávid, tudjuk róla, hogy pásztor volt, hoppá, lehet nem véletlenül használni ezt a képet, tudjuk róla, hogy aztán király lett. Azt is tudjuk, hogy neki nem voltam mindig luxus villája, meg sok felesége, volt ilyen időszak is az életében, de ugye nagyon sokat szűkölködött, menekült, üldözték, nem volt hol lakja, nem volt mit tegyen, mindjárt milyen más, hogy ő szűkölködik, és mégis arról beszél, hogy nem szűkölködik. Az Úr az én pásztorom, ugye ez lehet, hogy nekünk idegen, de akkor nagyon ott volt. Füves legelőkön terelget, csendes vizekhez vezet engem. Talán bele se gondolunk, de valószínűleg ezek a kommentárok kiemelnék, hogy ez se volt magától értetődő akkoriban. Ő kiment a pásztor anyájával, és ott voltak vadállatok, lehet, hogy kiszáradt a legelő, és bolyongani kellett, nem találtak ételt. Csendes víz, ez egy olyan víz, ami olyan biztonságos, ahol az állatok nyugodtan ihatnak, mert nem attól félniük, hogy megtámadják. Tehát, hogy egy kicsit így kifejteni ezt, és akkor ugye megy tovább lelkileg, hogy Isten nem csak fizikailag, hanem a lelkemet üdíti fel, igaz ösvényen vezet. Akkor ugye a halál árnyéka az jelenthet egyrészt halálveszélyt, életveszélyt, tehát halálos veszedelme, de lehet ennek is sokkal lelkibb értelme és sokféle halál árnyékának a völgyében járunk, hiszen
van az életünk végén a halál, ami beárnyékol, és sok-sok szenvedésen megyünk mindnyájon keresztül. A vessző és botor Gergő elmondta, ezt is kiemelni biztos a kommentet, hogy a vessző az az, amivel a pásztor a saját nyáját szelíden terelgeti, hogyha rossz felé megy, menjél vissza, vagy ne így el, mert úgy tudom én. A bot pedig az, ami a vadállatok ellen véd, amit arra használ a pásztor, hogy másoktól megvédjen. A vessző az, amit a magamtól megvéd, ami másoktól megkened fejemet olajjal, lehet a fiatal is rákérdezik, ez mi a frászt jelent. Tudjuk ugye az Ószövetségben, hogy a profétákat és a királyokat kentik fel olajjal, ez egy jele volt annak, hogy én Istené vagyok, tőle nyerem a feltalmazásomat, és őt szolgálom. Dávid király volt, ő ezt használja képként, hogy Isten kiválaszt engem, tőle kapom az elhívásomat, és ezzel a biztonsággal, ezzel a bizonyossággal járhatok az életemben. Jóságban. Tehát mondjuk ilyesmi, ez legyen egy kommentár, és akkor kicsit gondolkozni, az igen, azért mondom, hogy szerintem érdemes először az igén gondolkozni, hogy már egyáltalán legyenek kérdéseink, meg egy gondolatunk, és utána elolvasod egy igéhirdetést, vagy valami, akkor az így nekem nagyon sokszor így tök jól összehoz, és akkor lehet, hogy kicsit módosítok az üzenetem, vagy ilyesmi, de ez így az első lépés, hogy kialakuljon az üzenet. Mi van akkor, hogyha úgy döntesz, hogy nem egy igét, nem egy 23. Zsoltát hozol, hanem egy témát, akkor mihez fordulj, vagy hogy csinálod ezt a dolgot? Hát akkor, hogy engedjek, én engedjek együtt ennek a témához. Hogy ez nem a Gedeon, mint a Bibliát, mindig van ilyen téma szerint, de az csak ilyen kis apróság, de hogy más ember. Így van. Gábor, te többet ne válaszolj, én megmondod egyből a... Én csináltam ilyet, akkor mondjuk aztán olyan digitális bibliát, amiben tudtam szavakra keresni. Aha, szuper. Nagyon jó. Digitális biblia. Tényleg vannak kiadott csomó olyan keresztény könyv van, ami témákat tárgyal, és valóban ez az igaz szerintem is, hogyha egy témáról készülsz is, ahhoz, hogy az Isten igéje legyen, ahhoz így ne csak a saját gondolataidat írd össze, hanem gyűjts hozzá egy-két igét, és azokat csináld meg ezt. Próbáld meg megérteni ezt a két-három igét. Lehet, hogy azok csak rövidebb versek lesznek, de akkor is téma is más, de alapvetően ugyanez. Hogyha csak így, bocsánat, csak hogyha egy szavak alapján rákeresünk, akkor nem lehet, hogy beleesünk abba, amiről már beszéltünk, ugye kontextusában. Ezért kell elolvasni hozzá egy könyvet, vagy egy kommentet, de abszolút. És értsétek jól, tehát itt nehéz dolgotok van, vagy lesz, mert teológiát kell csinálnatok. Úgyhogy lehet, hogy nem tanultatok teológiát. És ezt mi is érezzük, és amúgy ezért van sok irodalom. Tehát a végén is fogok mondani, vannak olyan könyvek, egyszerűen egy pár oldalban, és vannak nagyon jók, amik annyira jól megvilágítják, és pont ezeket a dolgokat mind kiemelik, hogy figyelj, te erre figyelj, hogy nehogy arról kezdje beszélni, mert nem ez van. És ezek segítenek, az igehirdetések, a jó igehirdetést elolvastok, vagy meghallgattok egy témáról, az így kinyitja az igét, hogy na hát, erről van szó, lehet, hogy nekem elsőre ez föl se tűnt, szóval ez bátorítalak, hogy ebben nyugodtan támaszkodjatok a teológusokra, meg a lelkészekre, mert azért csinálják, hogy nem maguknak csinálják, remélem, hogy nem maguknak csinálják, hanem azért, hogy nektek segítsenek. Jó. Mivel az időnk megy, ezért most megyünk is tovább, elmerültünk az igében. És a második dolog, amit fölírtam, az a megismerni a fiataljaimat, és most tényleg az idő rövidsége miatt szerintem ezt inkább háziba adom, csak egy nagyon röviden egy néhány mondatóra, vagy tudjátok, mit csináljuk a párokban. Van néhány kérdés, ennek a lépésnek annyi a lényege, hogy amikor az igéből van egy üzeneted, akkor végig gondolod, hogy most 6-7-eseknek beszélek, akik tökre nem fogják érteni az ilyen nagy teológiai gondolatokat, vagy egyetemistáknak beszélek, akiket pont ez érdekli, vagy olyan embernek beszélek, aki éppen az érettségi előtt áll és azon retteg, vagy olyan embernek beszélek, akivel most szakított a barátnője, értetek, ehhez ismerni kell azokat, akiket beszélek, és egy ifjúvezető, egy jó ifjúvezető, az olyan, mint egy pásztor, ahogy Isten is pásztor, minket ő ismeri. Az övét. És ez a második pont, ez nagyon fontos, ezt soha nem hagyjátok ki, hogy kicsit gondoljátok végig, hogy kiknek tartom ezt az ifit. Itt vannak kérdések, milyen életkori sajátosságai vannak, mi érdekli őket, mennyire lehet komolyan beszélgetni, mennyire szeretnek játszani, mi az, amire szerinted a legnagyobb szükségük van Istentől. Hogyha ezeket a kérdéseket megválaszolod, akkor ez megint lehet, hogy egy kicsit az üzenetedet még tovább formálja, alapítja. Hogy én erre gondoltam az igéből, de lehet, hogy itt egy kicsit mást kell kiemelnem, vagy máshogy kell elmondanom. És azt akkor most csináljuk meg úgy, kis csoportos feladat, az, akivel az elején voltál, fordulj össze, és itt ezt a rövid rubrikát így a kérdések alapján, hogyha te a saját ifidre gondolsz, hogyha nincs ifid, akkor képzelj el egy csoportot, ott, ahol élsz, egy fiatalabb csoportot, így egy picit
ezzel gondolkodjunk, hogy az most tényleg legyen csak 3-4 perc, csak röviden beszélgessünk, kicsit mondjuk meg, hogy nekünk ilyen csak, és írjunk fel pár gondolatot, jó? Tényleg bocsi, hogy most ezt leállítom, csak az időre is figyelni kell, és biztos ti is érzitek, már elment a fél idő, és még nem is beszéltünk semmit, hogy mi lesz az ifim, meg minden, és az az igazság, hogy még a következő lépés se ez. Ebből most nem kérek megosztást, ezt mindenki magának átgondolta, leírta. És akkor a következő lépés, és lehet, hogy furcsa, hogy ennyi mindent töltünk, hogy mi a cél, hogy mi az üzenet, de ez nagyon fontos, mert ha ezt látom, akkor erre fogom tudni ráépíteni az összes játékot, a kérdést, az éneket. Akkor lesz egy olyan alkalom, ami összefügg, és amiben az egyes elemek erősítik egymást, és úgy megy el mondjuk a fiatal, hogy na igen, én megértettem azt, hogy Isten tényleg borkosz és biztonságban vagyok nála. Szóval a következő lépés, ezt így írtam, hogy a cél megfogalmazása. A segédanyagokat is, ha megnézitek, és azt hiszem, hogy a tanárok is talán így tanulják, hogy egy óravázlatban fontos az elején megfogalmazni egy célt. És itt egy ilyen hármas mankót adok, vagy ez is egy módszer, nyugodtan lehet máshogy is, hogy érdemes megfogalmazni egy értelmi célt, hogy mit akarok, hogy megértsenek. Az az értelmi célom, hogy megértsék, hogy miről szól a 23. Zsolt. Ez most nagyon általános, ez minden konkrétabb. Az értelmi célom, hogy megértsék, hogy van egy Isten, aki mindent a kezébe tart. Ez egy értelmi cél. Van egy érzelmi cél, hogy mit akarok, hogy átélnek, hogy átéljék például azt, hogy az ő élete problémájában, és akkor mindenki beírja, hogy a szakításban, vagy az izében, a pályaválasztásban, vagy a nem tudom, hogy átélje, hogy Isten ott van vele, hogy Isten segít, hogy bármi történik, akkor sincs semmi baj, mert Isten. Tehát értitek, hogy valahogy mit akarok, hogy átéljen. És harmadik gyakorlati cél, hogy mire akarom őt rávenni. Hogy azt akarom, hogy ennek megfelelően ilyen. Azt akarom, hogy ő is elmondja ezt másoknak, ahogy megfogalmaztad. Vagy azt akarod, hogy mi a cél. És hogyha megvan egy ilyen célunk, ezt nyilván az üzenet kicsit adja. Tehát ez a cél, ez mondtam, ez a két tartó pillér épül, hogy mi az igének az üzenete, és hogy látom a fiatalokat, mire van szükség. Hogyha ez a kettő megvan, akkor megfogalmazhatom ezt a három célt, ami nyilván összefügg, meg lehet egy célt is megfogalmazni, meg mindegy, de hogy ennek az órának mi a célja. És ez a cél, ez legyen reális, tehát hogy ebben már benne van az, hogy igen, ez az ige üzenete, itt vannak a fiatalok, de nekem most van egy órán, vagy másfél, vagy kettő, ki nem eddig tartozik, hogy ezt elérjem. Egy reális cél, hogy én azt akarom, hogy innen úgy menjen haza, hogy mi a cél. Kapott egy üzenetet jövő hétre, hogy jól érezte magát a közösség, hogy úgy menjen haza, hogy este imádkozni mondta. Tehát, hogy egészen konkrétan ezt érdemes így lebontani, hogy mi a célom az itt velem, hogyha ezt látom, akkor ezt tudom építeni a többi dolgot, nem leszek csalódott, hogyha esetleg nem sikerül elérni, ezért se legyen olyan irreális, tehát azt fogalmazom meg célnak, hogy na, nekem az a célom ez az ifjóra, hogy mind a 20 fiatal nektérjen, ami nem volt, és aki még nem tért meg, abban legalább 15 menjen lelkésznek, hogyha egy ilyen célokat fogalmazom meg, akkor ne csodálkozz, hogy csalódott leszel. Tehát, hogy érdemes rég gondolni, hogy milyennek az ifjnek jó, és ezt is csináljuk most meg, ott van a rublika, nem tudom, van, hogy te már ki is töltötted, vagy csak egy ütetek közbeszél, hogy akkor most próbáljuk meg egy konkrét pénteki, vagy csütörtöki, vagy szombati, vagy vasárnapi, nem tudom, hol és mikor van az ifi, hajnali 6-tól 8-ig is előtt, ilyet még nem hallottam, de egyébként minden mást, igen. Hogy ezen az ifi órán, amit a 23. Zsoltárban volt tartasz, azoknak a fiataloknak, akiknek most egy kicsit megbeszéltétek a problémáit, vagy a lelki világát, mi az a cél, amit ez az ifjúra elérjen? Írhatsz ilyen hármas értelmi érzelmi gyakorlatit, megfogalmazhatod egy mondatba, és lényeg, hogy legyen egy célod. Jó, ezt most egyéni munkában egy pár perc alatt próbáltok meg megfogalmazni.
lassan megvagytok, akkor most ebből is tényleg csak röviden, de hogy van egy pár olyan ember, aki itt szívesen megosztja, vagy így, akit meghallgathatunk erről, hogy ilyen szöveg fogalmazott. Szerintem jó volt. Ha valaki meg itt szeretné felolvasni, hogy vajon az övé is jó, akkor még lehet. Utolsó szó jogán. Ha nem, akkor viszont mennék tovább, és az lenne akkor most így a utolsó résznek a lényege. Ez megint páros feladat lesz. Igazából ez az óravázat elkészítésének az utolsó lépése, hogy megkeresem az eszközöket. Vagyis, hogyha ezt az üzenetet és ezt a célt és ezeket a fiatalokat tartom a szemem előtt, akkor hogy épülök el az ifjóra? Akkor mit használok? Akkor kell-e énekelnem ehhez a témához jobban a frontális előadás vagy a beszélgetés? Hogyha a beszélgetés van, akkor milyen kérdéseket teszek föl? Mi van, hogyha ebben a témában segít valamilyen teszt vagy feladatlap? Mi van, hogyha valami játék segít ezt jobban átélni, vagy megfoghatóbbá tenni azt az üzenetet, meg célt, amit milyen játékokat tegyek, kell az elejére játék, hogy feloldódjanak a végére, vagy lezárják, adok-e nekik egy igéskártyát, vagy egy ajándékot, milyen énekeket énekeljünk, tegyek-e valami bizonyságot, lehet például, hogy abban, hogy átéljék, hogy Isten jelen van az életükben, segít, ha én elmondok egy személyes példát, hol imádkozunk és hogyan, hogyha az a célom, hogy imádkozzanak, akkor lehet, hogy kicsit végig gondolhatom, hogy mi segítene, és akkor valahogy úgy imádkozunk a végén, hogy ők is könnyebben megszólaljanak, vagy leírják, vagy nem tudom. Szóval most ez az utolsó lépés, és néha ez a leghosszabb, kétségtelen. De hogy próbáljuk meg, és ez most csoportos eredet, látod, ez a célom, állítsunk össze egy vázlatot, ami egy órás ifire, hogy én mit csinálnék, hogy akkor lenne ez elején egy ima, akkor felolvasnánk az igét, ezeket a kérdéseket tenném fel, ezt a videót vetíteném le, ezt játszanánk itt elő, tehát egy kicsit így gondoljuk ezt végig, hogy melyek azok az eszközök, amik a legjobban átvinnék ezt az üzenetet, jó? És akkor erre viszont most van hát 10 perc, tehát adok első körbe, és aztán, hogyha látjuk, hogy kell még, akkor egy kicsit esetleg túl van 45 percet, vagy annyi az 1-1 óra 15 percet. Most van 10 perc, hogy forjátok össze, és akkor próbáltok meg egy ilyen vázlatot. Nem kell mindent leírni vázlatosan. Ja igen, itt amiket írtam, hogy az elemek, azt most felsoroltoztam, tesüljük fel reálisan, van rá idő meg hely, írjuk le, elég vázlatosan, és igen, majd a végén, hogy aztán nyilván nem felolvasni kell, hanem felkészülni belőle. Jó? Kihasználom ezt a pillanat, hogy csendben, hogy akkor nagyjából lezárjam, és akkor nem tudom, hogy mi alakult ki, de megint azt kérem, hogy ne az egészet osszul, ne olvassuk a vét, hanem
válaszadok ki azt a két-három ilyen legjobb ötletet, ami azt mondjátok, hogy na igen, ehhez a témához, ez az üzenethez, ez egy király ötlet, és ebből esetleg még a többiek is profitálnak. Na, ti miket találtok, hogy milyen játékokat, foglalkozások, énekeket, kérdéseket? Miket írtatok? Minden principárat? Tehát a témához jó hát én is nélkül, akár csófán, akár másik. Tehát ez mindenképpen. Tehát ti válogatotok énekeket? Hát nem szem konkrét lába, de akár jó. Lehet így van, énekek, bukja. Milyen kérdéseket írtatok? Miről beszélgetnétek az üzenetetek kapcsán, ha valaki írt kérdéseket? Először megkérdeztem, hogy az egész ügyben milyen, ami megmaradt bennük, fontos, hogy az ügyben, milyen nyelv jött, utána egy saját illetük el, hogy milyen, mit tudnak mondani, amit Istennek tulajdonítanak az életükben, mint az idők, hogy érezték el már az Isten gondotosságról, és hogy mindig ezt nem érték meg erről beszélgetni, hogyan érik meg Isten vezetését az életükben, illetve hogy átengedjük el jól értem, hogy egy olyan felépítést csináltatok, hogy az elején van egy ilyen ige magyarázat, vagy állítat, hogy elmondjátok, hogy miről szól az ige, és utána beszélgetés. Kérdések, ki milyen kérdéseket, a témákat írt még? Miről beszélgetnétek a kapcsolatot írt kapcsolatot? Beszélgetünk arról, hogy a hálaadás és ennek a fordulni intellektű. Ugye a hála az kicsit ilyen bibliai szó, szóval csak imádságban lehet, vagy lehet akár cselekedetekkel, vagy lehet azzal, hogy mondjuk, nem tudom, szolgálok a másikkal, és ugye kicsit elvettem is. Mi a hála, és úgy fejezem, hogy mit mondom. Vagy mondjuk, miért jó, hogyha egy másik segíteni, hogy egy olyan ezt is ezt mondom. Mi egy kisebb is korosztályban gondolkoztunk, hatodik, hetedékesek. Főleg is arra jutottunk, hogy velük talán a játék így ilyen könnyebben közelíthető lenne a téma. Ilyen élménypedagógiára építő nagy játékokra gondoltunk. Nekem a érzelmi üzenetem az volt, hogy éljék át, hogy mondjuk sötétben vagy csukott szemmel is vezeti őket valaki, úgyhogy ehhez az ilyen klasszikus akadálypályán vezetném. Az a célod, hogy átélje, igen, hogy Istenben bízhat, akkor is, amikor bizonytalan, tök jó játék. És aztán lehet róla beszélgetni, és ebből tovább vinni nagyon szó. Vagy ismeritek-e ezeket a ilyen hátradőlő bizalomjátékokat? Ha bevő a csapat, nem mindegyik az. Akár az is, hogy milyen azt átélni, amikor már nem lépek el, hogy zuhanok, és valaki megfog, és aztán arról beszélni, hogy ez a Zsoltár ugyanezt mondja, hogy amikor zuhanni kezdek, Isten megfog. Oké. Más beszélgetési játékötletek, igen? Nekünk még az jutott eszünkbe, hogy filmemelés. Hát, hogy még, hát már nem is azt mondom, hogy filmben láttam, hogy tipikus filmben lesz, hogy minden másik filmben jöttem. Na minden. De egyébként... Nem szexi, nem? Nem. Hát érdekes egy téma lehetne, de nem. Hát az a tipikus jelenet, amikor, mit tudom, a főszereplő barátait elrabolják az, a főszereplőnk megnyúlhatna, de ő visszamegy és cserélnek egyet, és eljött a főszereplő szívébe. És hát akkor igazából ez is jelképezi azt, hogy az úgynevezett pásztorom, és egy magát feláldozta, ugyanis Jézus annak idején. És hát egy ilyen videóbejátszás, egy filmrészletet is megmutathat, és erről is lehetett néhány dolgozat. Tök szuper, és tök jól rátapizottál arra, hogy tehát például ebbe az igéből hogy lehet bejutni az evangéliumi. Isten a pásztorom, Isten egy olyan pásztor, hogy ő nem fog elhagyni az ellenség, hanem akár az életét is adja, és ott vagyunk magától, hogy Jézus ezt tette. Nagyon szép. És tök jó, hogyha ezt találsz egy jó filmet, szerintem tökre jó akár a beszélgetést indítani ezzel, hogy a végén lezárni. Nekem még valamilyen természetű védelmi film jutott eszembe. Egy kicsit, csak egy másik kérdés, amihez kapcsolódik, hogy Isten gondoskodik a madarakról, akkor nem mennyivel inkább is. És akkor, hogy hogyan
Elhagytam a karakteret. Tehát, hogy, hogy Isten gondoskodását megmutatni a természetben, és aztán mondani, hogy onnan átfizetni. Ah, szuper. Van-e még ötlet, amit szívesen megosztanátok? Nagyon jó volt, valaki mondta, talán te voltál, hogy, hogy neked egy téma jutott már egyből eszedbe az igéből. Ez mindig segít, mert hogyha az igéből van egy témánk, akkor a témához már lehet keresni egy-egy játékot, egy-egy filmrészletet, valamit, és mondjuk be lehet így vezetni. És akkor utána van az ige, egy beszélgetés után van az ige magyarázat, ez is egy forma. Az is egy forma, hogy az elején van az ige magyarázat, és utána van a beszélgetés. Tehát, hogy, hogy ebben tényleg tök szabadon lehet ezekkel bánni. És viszont arra szerintem érdemes figyelni, hogy ezt jól összerakni, hogy az üzenetet erősítse, hogy összefüggjön. És amire még érdemes figyelni, ezt nem láttam, hogy nem írtam föl, de hogy, hogy a játékoknál figyeljünk arra, hogy, hogy egyrészt van egy ilyen elv, hogy a szabadság elve, hogy senkit nem kényszeríthetünk egy olyan foglalkozásra, amire nem akar. Tehát hogy érdemes mindig így megkérdezni, akarsz-e, nem baj, és hogyha nem, akkor ne erőltessük, vagy kimaradni, nem tudom. Van egy ilyen, hogy a fokozatosság elve, hogy, hogy érdemes fölépíteni ezeket a dolgokat. Tehát, hogy bejössz, mondjuk bejöttetek most ide, és hogy legelsőbb azt kérem, hogy forduljatok messze, és mondd el életedeknek kudarcát a másiknak. Lehet, hogy túl mély lenne. De az is lehet, hogy ha ezt most megkérném, akkor már lehet, hogy könnyen lenne. És hogy érdemes felépíteni az elején egy kis fölállós, leülős játék, ilyen kis jégtörésnek tudjuk ezt, hogy oldjuk. Akkor a második volt, hogy fordulj össze, még csak arról beszélgess, hogy közös tulajdonság, kis laza téma. És aztán itt a végén meg nem tudom, hogy remélem, hogy ezek is jó volt, vagy nem volt nagyon összejön, hogy nem kérdeztelek meg, hogy akartok-e. De szabadságot hagytam azzal, hogy kivel fordulsz össze, szóval hogy valaki nagyon ellenszenves volt, ezt ki tudtad szerintem kerülni. De hogy most elkezdtél dolgozni, hogy most fokozatos a játék, és így így hív. Szóval ezt meg nyilván látjátok, hogy mi a bizalmi szint. És... ja igen, hogy az óravázlatban, igen, itt volt az előző előadásban egy ilyen kérdés, hogy eszembe jutott, hogy néha érdemes, nem tudom, csak én futok ebben le, vagy esetleg másnál is, hogy én sokszor, hogy AB-tervel készülök, mert nem tudom, meg nem tudom mi alapján, de van, hogy három ember jön ki, és van, hogy 15. És hogyha írok egy óra tervet 15 emberre, és hárman vannak, akkor nem tudunk játszani. Ha írok egyet háromra, és 15-en vannak, akkor majd ott fog állni. Hát én csak arra gondoltam, hogy elbeszélgetgettünk, de hogy 15 emberrel nem lehet. Tehát, hogy érdemes így is készülni, és érdemes spontánnak, rugalmasnak tenni. Te kérdezni akartál, hogy csak? Jó, szuper. Én akkor itt most az a fejezem be, ami is a papíron még van. Az egyik, ezt csak ideírtam, hogy távlatban gondolkodni, hogyha nem csak egy-egy ifi órát tartotok, hanem esetleg lesz olyan, hogy ifit vezettek, nem tudom, hogy most hogy van, de szerintem érdemes előre tervezni. Hogy lehet azt is, hogy minden ifi valamiről szól, most mi pont így megyünk, az is jó, de az előző helyen Szigetszentmiklósra jöttem, ott például mindig leültünk fél évre, és fél évre előre kitaláltunk egy tematikát. Azt mondom, hogy itt gazdagréten is nagyon alaposan mindig kitalálják, hogy mik vannak, hogy nem mindig csak egy dologról hallja, hogy mindenről legyen szó, meg aztán nekik is jó, hogyha így tudják, hogy miről. És akkor lehet bibliai könyv téma, lehet nem bibliai téma, lehet ilyen, hogy ötletelés tényleg, amit te is mondtál, hogy Facebookon megszavaztatni, vagy akár az év elején az első alkalmon egy ilyen módszer, hogy dobjon ember postaládában milyen témák, vagy igék érdeklik őket, és akkor abból összeállítani egy fél éves valamit, illetve érdemes közös programokat is tervezni, de ez tényleg ez már igazából a haladó szintre tartozik, úgyhogy csak említésszerűen van itt, hogyha egyszer ifjúvezetők lesznek, és rajtatok lesz egy egész közösségnek a terve, akkor majd erre is figyeljetek. És akkor a legvégén néhány szó ezekről a segédanyagokról, hogy én miket javaslok, vagy miket... Csoda? Hogy miket javaslok. Az elejére írtam az ige magyarázatokat, ami segítenek megoldani. A legelső ez a magyarázatos Károli Biblia, a Veritas kiadó, ez beszerezhetetlen magyarul, tehát ez egy fantasztikus jó mű, és nem adják ki újra, szerintem szégyen és gyalázom. És a végig igaz, hogy az angol tudók előnyben angolul annyi anyag van, ige értelmezés az ifjú vázlathoz, szóval, hogy aki tud angolul,
az fejlesz-e, mert fogja tudni használni. Szóval ennek az angol verzió, az NIV Study Bible, ezt meg lehet rendelni Amazonon, nem olcsó, kb. 10.000 forint, de ez egy olyan biblia, ahol minden igéhez, ez nem az. Ezt tudom, csipresen, bocsánat. Szóval, hogy minden igéhez van rövid magyarázat, de minden igéhez van, tehát ez hogyha ez van nektek ott, hogy ilyen, bármilyen igéből készültök, ahhoz tudtok, és úgy néz ki, hogy fölül van egy bibliai szöveg, és alul a magyarázat, tehát fölül van, hogy vesződés botot, és alul jegyzett bele, hogy ez mit jelent. Egy nagyon-nagyon hasznos és nagyon érthető dolog. Ugyanennek amúgy adtak ki magyarul egy magyarázatos bibliát, szerintem ez egy kicsit gyengébb, mint a másik, de amúgy nagyon jól használható szintén, ezt itt én is találhatottátok. Van egy ilyen sorozat, hogy Biblia ma, angolul Bible Speaks Today, magyarul pedig körülbelül így néz ki, a harmatatta képkén is vannak. Ez angolul meg van írva az Ószövetség elejétől az Újszövetség végéig, magyarra nincs mindegyik lefordítva, de ami le van, az nagyon jó. Ez egy olyan Biblia magyarul, tehát itt nem ilyen jegyzetesen van, hanem fejezetek, kiválaszt egy rövid szakaszt, és akkor ír róla néhány oldalt, és nagyon gyakorlatilag, nagyon jól megmagyarázott. Tehát, hogyha csak egy valamit olvastok el, nincs sok időtök, persze, ha nincs sok időtől, akkor én is fogtok olvasni, de hogyha kicsit több időtök van, de nem olyan nagyon sok, akkor az ez legyen nagyon-nagyon király. És akkor az aljára írtam, ez a Tyndale, ez meg csak angolul van, ez egy kicsit részletesebb, hogy valaki elmerülne inkább a teológiában, akkor ezt javaslom. Viszont vannak igehirdetések, és az nagyon szuper, hogy vannak. Nem tudom, hogy ki mind nőtt föl, Cseri Kálmánon, Jó Sándoron, vagy mind vannak. Én ide írtam két ilyen honlapot, amit én mindig meg szoktam nézni, az egyik a gazdagréti gyülekezet, ott van egy igehirdetések fül, és akkor Ctrl+F-fel lehet izén belül keresni, nézzétek meg. Ha találtuk egy igehirdetés, nagyon jó. A másik pedig a Pasaréti református gyülekezet, ott ugye fel van Jó Sándor, Cseri Kálmán meg sokan. Itt is ugye be lehet időrendben adja ki a lapból, de ott be lehet ott is, hogy igehirdető, hogy mi az textus lekció szerint, és akkor ugye kiválasztott, hogy melyik igéhez szeretnél valamit, és hogyha elolvas egy ilyen igehirdetést, ez a két honlap, ezt tudom, hogy nagyon jó, és azért javaslom, mert hogyha abban olvastuk valamit, akkor valószínűleg tényleg úgy van, hogyha internetre beírtok, akkor lehet, hogy olyan vélemények is ilyennek. Múltkor tényleg a több nehézségre keresgéltem cikkeket, és úgy találtam egy keresztjének látszó cikket, ami így amellett érvelt, hogy valójában semmi ok nincs ezt elvetni, és mégis több nehézségre kéne, és akkor így, aha, jó, aztán ezt kerestem. És egy angolt is írtam, a Gospel in Life, talán Timothy Keller neve ismerős, neki több könyvét már fordítják magyarra, ez az ő honlapjuk. Itt van fenni körülbelül 5000 igehirdetés, hogyha regisztráltok, akkor körülbelül 1000 darab az, ami ingyenes, ehhez hozzá tudtok férni. Fantasztikus jó, tehát hogy angolul tudtok hallgatni már igehirdetést, vagy angol, akinek ilyen szinten az angolja, akkor abból is nagyon sokat lehet hívni. Játékgyűjtemények. Csak egy vezetetek. Van szintén angol honlap, a Sermon Central, úgy írják, ahol egy csomóféle igehirdetés van, mindenféle felekezetből. Én azt gondolom, hogy egy tartalmilag nem feltétlenül jó, viszont zseniális illusztrációk vannak. Tehát ha gyorsan kell egy jó ötlet, ami képszerű, megfogható, nagyon könnyen lehet. Én ezért nem írtam be, mert nagyon vegyes. Van egy igehirdető, akit ismersz, nála lehet találni jó igehirdetéseket, de ott is olvastam már olyat, hogy nem éri meg. Tehát most tényleg csak azokat javaslom, hogy legjobb, de itt az néha én is használom. Nekem ez a tapasztalatom. És csak illusztrációban van, ami tényleg rossz, tehát hogy tartalmilag nem érdekes. Okay. Játékgyűjtemények, nem tudom ki miből dolgoztok, de hogyha elfogunk a játékötletek, akkor online elérhető nagyon sok van, ez az instruktörön tevékeny csoport, beírjátok, kidobjátok, sok játék van. Van az IFI kaptár honlap, azt nem tudom ismeritek-e, az teljes református szervezés. Nagyon-nagyon sok minden ifi, óra, vázlatok, ötletek, nem ez az, ez az. Játékok, színdarabok, nagyon rengeteg ötlet van, letölthető, és lehet őket használni. A KRISZ, az a Kárpátaljai Református Ifjúsági Szervezet, nekik is van egy nagyon jó online játékgyűjtemény, és akkor a nyomtatottakat hagytam alatt, van ez a Kollár Zsolt nevű játékok könyve, ez talán a Szent Gellért adta ki a katolikus kiadónál lehet, és amiket leírtam ezekből, van amúgy, ami itt is megtalálható, ezek ilyen keresztény szervezetek, amik adtak ki játékgyűjteményeket, nekem nincsenek meg, de tudom, hogy nagyon jók, mert még viszont emberek mondták. És végül a végére hagytam az ifi óra vázlatokat. Vannak olyan anyagok, amik mindazt, amit most itt, amiről most itt beszélgettünk, azt így megcsinálták helyettetek. Az egyik, amit én szoktam használni, ez a VISZ, Vasárnapi Iskola Szövetségnek, ez ne arányt nézzétek rajta.
de hogy ezekben olyan óravázlatok vannak, ahol meg fogjátok találni, hogy minden óra elején megnevezi a témát, vagy az igét, megnevezi ezt a hármas célt, és úgy van kidolgozva, hogy van benne tanítás, magyarázat, és vannak benne játékok, sokszor játékötleteket, a mindegyik végén vannak ilyen mindenféle illusztrációk, vagy feladatlapok, ezek CD-n is megjelenik, ez nagyon komplex anyag. Ez a másik, ez a Szentírás Szövetségnek a kiadvány, ugyanígy ezekből van csomó, tehát ez ilyen mind a kettőből négy monoszám, vagy talán több is, és ebben olyan kidolgozott leckék vannak, hogy ezeket így elő lehet venni, és végignézed, kiválasztod, hogy jó, ezt csinálom, mert sokszor több ötletet is ad, mint amit lehet. Szóval nekem gyakran hozza úgy az élet, hogy mondjuk nincs időm végigmenni ezen a folyamaton, és akkor újra hangsúlyozom, hogy ez egy módszer, tehát nem baj, hogy eltérsz tőle, és akkor elő lehet venni egy ilyet. De hogyha van időd végigmenni, akkor is elő lehet venni, és már egy ebbe találod meg a kuti játékot, ami hiába gondolkodtál. Jó, és akkor még ezt a legalsót említem meg, ez a Youth Ministry 360, Youth Ministry 360, na mindegy, ez egy angol honlap, itt is regisztráció kell, de ingyenesen kidolgozott óravázlatok, de olyanok, hogy belinkelik a YouTube videót, adnak hozzá kinyomtatható feladatlapokat, PPT-ket, amiket kivetít, ez mondjuk sokszor angolul van, szóval terve kell fordítani, de hogy innen is lehet sok ilyen leckék vannak, vagy akár lecke sorozatok, vagy akkor egy sorozat a nem tudom melyik könyvből, vagy Isten szentségéről egy sorozat, vagy ahogyan nézzünk, vagy nem tudjuk, hogy ilyen megdolgozva. Szóval, hogy sokféle ilyen van. Ez egy módszer, ami segíthet az élet sokszorhoz, más ne félj eltérni tőle, hagyd be Isten lelke vezessen, arra nyitott és alátatos. És a végén ezt az igét írtam, hogy emlékeztessen minket, hogy ki az, aki mindezt el tudja végezni, aki pedig mindent megtehet sokkal bőségesebben, mint ahogy mi kérjük vagy gondoljuk, a bennünk munkálkodó erő szerint azért a dicsőség az egyházban, Jézus Krisztus által nemzedékről nemzedékre, örökkön örökké, ámen, ő érte végezzük, ő érte csináljuk, és ő ad ehhez erőt, és valóban az imádság, tök jó, hogy államzott, azt hiszem, nem egy elem a készülésben, hanem az egész készülésben, minden részt tudjuk kell, hogy legyen. A zárásról ad, mert Istenem, köszönöm azt, hogy elhívtál minket, köszönöm azt, hogy megízlelhettük a te jóságodat, megláthattuk, hogy te egy pásztor vagy, aki terelsz minket, aki vigyázol ránk, és aki az életedet adod értünk. Úrunk, szeretnénk ezt az üzenetet megélni, szeretnénk veled nap mint nap együtt lenni, szeretnénk úgy élni ebben a világban, hogy ez rád mutasson. Így kérünk, hogy gyere velünk az ifjú munkába is. Kérünk, segíts, hogy mindezt, amit itt a mai napon magunkra szedünk, azt tudjuk használni. Kérünk, hogy segíts majd minket, amikor nehézségek jönnek, nehogy elkeseredni. Kérünk, hogy segíts megtalálni az útunkat, vagy a helyünket, hogy mi is a dolgunk az ifjúban. Könyörgünk a te bölcsességedért, és kérünk a te szent lelkedért. Itt valóban enélkül ez az egész nem megy, se a keresztény élet, se a szolgálat. Neki üres lesz és tartalmatlan. Én kérlek most téged azért, hogy így áld meg valamennyi jó